Mondták már neked, hogy Jós már rossz? Hát akkor én most mondom. Remélem te is így gondolod róla. Nem, basszus, nem így gondolom! Pedig tudod, én reménykedtem, hogy ez több is lehet, mint barátság. Az esküvő a túloldalon van. Én vagyok az új T-105-ös modell, visszaküldtek az időbe. Mint pszichológus, én látom maga problémáját. Maga depressziós. Biztosan nagyon nehéz a terminátorok élete. Vegyen antidepresszánst. Ami van, már nem én vagyok a világ megmentője. Az előző barátja azt mondta, én fogom megmenteni a világot. Na jó, figyelj, magasról leszállom, hogy mi történt az unokahugodnak a bátyjával. Csinálhatnánk most már valamit, ami mind a kettőnknek jó. Te is tudod, hogy a szexre gondolod. Ma megint elfelejtetted, hogy én nem vagyok buzi. Fogd már be a pofádat, ki nem szarja le. Figyelj, Misi. Rengetegen mondták már, hogy önző ember vagyok, és soha nem akartam elfogadni. De aztán rájöttem, hogy kajakönző faszkalap vagyok, mindig magamra gondolok. És ezért fogod most levenni szépen a gatyádat, kisfiam. Danikám, hoztam neked valakit. Szeretném neked bemutatni dr. Adolf Mónikát. Pszichiáter. Nem fizetek. Ugyan már biztos tud rám szállni 47 000 forintot. Nem mondaná nekem a problémáját, kedves Dániel? A problémám az idegesítő kis hangocskája, doktor néni. Szalcső! Szia, Dani! Ezt te se gondoltad komolyan, ugye, Helena? Micsodát? Nem szabad neked köszönni? Nem, Helena nem szabad köszönni. Helena vagyok. Szia kis lányom, hogy szaladj már le hazafelé kenyérén! Ez komoly. Nem mondd meg, hülyéskedek, a kurva anyád, huntál le kenyérre, vagy popon baszlak! Na Helena, mondd már el nekem, légy szíves, mi volt olyan durva abba a hívásba. Nem, Dani, ez az én magányügyem. Ki nem szarja le! Van rá fél percet, hogy elmond, mi történt. Jó, figyelj, Dani, nyugodj meg. Le kell szaladnom kenyérre, és ez azért olyan durva, mert rám még soha nem bíztak ilyen komoly feladatot. Bazd meg, én meg azt hittem, hogy háború lesz, vagy valami nagy lófasz! Nem, csak kenyérre kell lemennem. Elkísérsz? Majd Lucifer elkísér, úgyis ön közel álltok egymáshoz. Tényleg? De ha már ott vagytok a boltban, hozhatna nekem egy zacskó chipset. Ne félj, kicsim, ez csak egy 4. Mit csinálnak itt az éjszaka közepén? Gondoltam, sétálok egyet a párommal. Vagy az utunkba állsz, a kurva anyád? Mit akarsz? Mi akarsz valamit? Húzzál vissza aludni a kocsitba. Válogassa meg a szavait, ha velem beszél, Mr. Akárki. Nem. Én vagyok az István öcsém. Engem aztán rohadtul nem érdekel, hogy ki vagy te nálam, így nem beszélsz. Látom, te szereted, a problémák vannak az életedben. Nem szeretnék balhőzni a szerelmem előtt. Zsírja a vállamon! Dalolászós kedvemben vagyok, énekeljük! Na, gyerünk srácok, 2-re, 1-2! A másik oldalon! Kicsit hamis volt, ez már csendháborítás! Hát akkor hívd a rendőrséget, biztos ki fognak jönni az éjszaka közepén az erdőbe. Olyan szép vagy. Köszönöm! Tudod, Mihály és köztem. Csak egy kis futó kapcsolatocska volt. Mit akarsz ezzel mondani? Érzel irántam valamit? Bármit is akarsz tőlem, kérlek szépen mondd el nekem! Kérlek szépen mondjad! Szeretlek. Nekem most mennem kell! Igen, most! Okkal. Ciao. Ma se lesz szex. Hol lehet még egy hülye? Helena, nagyon szeretlek, és soha meg se fordult a fejembe, hogy bárkihez is hozzáérjek. Te vagy az életemben, meg szeretlek, meg minden. István! Na akkor fölmegyünk.
Igen, király. Viszont István, van valami, amit el akarok neked most mondani. Nem mehetünk szexelni, mert megjött. Szóval ezt megint beszoptam. Istvánkám, szeretném, ha tudnád, hogy én átérzem a fájdalmadat, nagyon szar lehet szex nélkül. Pedig ha meleg lennék, mondanám, hogy gyere fel aztán. De nem vagyok meleg. Tegnap este kiraktam a macskámat, aztán nem nyávogott. És akkor mi van? Büdös ez a tea. Az a kutya vize. Na cső. Bú, ja és... megtaláltam a halad. Add vissza! Eléna, fogd már be, légy szíves, a pofán ott volt végig az akváriumban, csak olyan hülye vagy, hogy nem láttad, hogy cuppogott. Tényleg ott van? Nem, dehogy is, tényleg lelőttem. Bocsi. Most megyek, feljelentelek hajgyilkosságért.